Szia, köszönöm, hogy itt vagy és kíváncsi vagy. Legyen sikeres vállalkozásod már a kezdetektől. Ehhez adunk kézzelfogható segítséget, üzleti és pályázati tanácsadással, hogy biztos alapokkal vághass bele vállalkozásod elindításába, beindításába. Lehet, hogy még csak gondolkodsz a vállalkozásod elindításában, vagy már el is indítottad, sőt már a vállalkozásod első, esetleg második évét is zártad. De álljunk meg egy pillanatra. Egy gondolat erejéig legyen most bátor és előrelátó. Képzeld el, hogy fut a vállalkozásod, mert előre megtervezted, és a megfelelő időben a megfelelő emberektől kaptál hozzá útmutatást, segítséget a döntések meghozatalában. Pörög a meló, dől a pénz, mi történt itt? Megmondom, te történtél, mert végre nem csak szorgalmas vagy, hanem kaptál egy programot, egy módszert, amivel szisztematikusan tudsz tervezni és megvalósítani. Megnézzük, hogy konkrétan miről van szó? Bírom a lelkesedésed, akkor lássuk. Jó helyen jársz, a tapasztalatokra, útmutatásra vágysz, és arra, hogy valaki fogja a kezed, amikor a kezdeti nehéz döntéseket meghozod, mert tudok számodra egy remek lehetőséget. Egy pályázatot, ami ezt anyagi támogatás mellett képes megadni neked, és amit tanácsadói programunkkal könnyedén be tudsz adni, aztán sikeresen meg is tudod valósítani. Pályázat, amiről beszélünk, az Erasmus for Young Entrepreneurs, azaz Erasmus kezdővállalkozóknak egy határokon átnyúló tudásmegosztó csereprogram. Ez az Erasmus nem az Erasmus, ez a suliknak semmi köze. Kezdővállalkozóknak vagy vállalkozás elindítását tervezőknek ad lehetőséget arra, hogy tapasztalt, más országokban kisvállalkozást működtető vállalkozóktól tanulhassanak, és ezt a tanulási időszakot pénzben is támogatja ez az Európai Uniós program. Fontos, hogy az elnevezésben szereplő young nem a vállalkozó, sokkal inkább a vállalkozás életkorára vonatkozik. Szóval akárhány éves lehetsz. Bodnár Erika vagyok, a saját pályázatomat én 12 évvel ezelőtt adtam be, Olaszországban töltöttem 6 hónapot. A pályázati megvalósítással még best practice díjat is nyertünk. Sok-sok tudással felvértezve és értékes kapcsolatokkal tértem haza, akikkel hosszú távon is együttműködünk. Azóta is tanácsadással segítettem számos kezdővállalkozót a pályázat benyújtásában. Témát tekintve a teivótól, a kutyakozmetikán, a sportmenedzsmenten és a raktározáson át a hangtechnikai eszközök gyártásáig, mert mindenfélével találkoztam. Számos sikeres vállalkozás indult el ennek a pályázatnak köszönhetően, mert ez a pályázat biztosítja a vállalkozói tudást, financiálisan támogat, követelményrendszert is állít eléd. Olyan dolgokon kell elgondolkodnod pályázóként, mint a motiváció és a megvalósíthatóság. Ez az Európai Uniós program többet ad, mint talált tudást vagy talált pénzt. Megalapozza a vállalkozást. Egész egyszerűen azzal, hogy a vállalkozásod tervezett lesz. Pályázati tanácsadási programunk abban segít, hogy össze tud állítani a pályázathoz szükséges üzleti tervet, pénzügyi tervet és egyéb anyagokat. A tanácsadás rugalmas formátumokban érhető el, hogy mindenki megtalálja a számára legmegfelelőbb módot. Online egyéni tanácsadás, online hatalkalmas workshop, egynapos személyes workshop. Neked melyik lenne a legjobb? Gyorsan szaladjunk végig a pályázati kritériumokon és lehetőségeken. Lássuk először is, hogy ki pályázhat. Nulladik megfelelőségi kérdés az életkor. Megnyugtathatlak, hogy bár a pályázat elnevezése Erasmus for Young Entrepreneurs, a vállalkozó életkora ebben a pályázatban nem érdekes. 18 éves kortól már lehet pályázni egészen akár 200 éves korig. Annál inkább fontos a vállalkozás életkora. Szóval az első és egyik leglényegesebb kritérium, hogy a kezdővállalkozó maximum 35 hónapot tölthetett vállalkozásban. Vagyis a pályázat elnevezésében a young, a vállalkozás, és nem a vállalkozó életkorára vonatkozik. És mindezek után mégis azt kell, hogy mondjam, hogy ez a pályázat fiatalok számára a legérdekesebb, mert a második leglényegesebb kritériuma a külföldi kintartózkodás vállalása. Tehát 2. számú kritérium a külföldre kiutazás és kintartózkodás, azaz a kezdővállalkozónak a fogadó tudásmegosztó mentor vállalkozó vállalkozásának közelében kell tartózkodnia. A programban eltölthető idő 1, 2, 3, 4, 5 vagy 6 hónap, csak egész hónapok, és maximum 6 hónap. A kezdővállalkozók általában minél több időre szeretnek menni. Valóban érdemes hosszabb időt szánni az iparág, a fogadó tudás megosztó mentorvállalkozó konkrét tevékenységének, a piaci jelenlétének, a napi munkafolyamatok megismerésére, hogy azokból a kezdővállalkozó majd minél többet tudjon a saját vállalkozásában kisebb-nagyobb átalakításokkal alkalmazni. Lényeg, hogy általában több hónapról beszélünk, ezt a külföldön töltött időszakot pedig jelentősen könnyebben építi be az életébe egy fiatal, mint egy középkorú családanya, családapa, vagy akinek már bármely irányú kötelezettségei vannak. Elérkeztünk a harmadik feltételhez. Az Erasmus for Young Entrepreneurs egy határokon átívelő tudás és tapasztalat transfert biztosító csereprogram, így persze, hogy a nyelvtudás is feltétel. Vagy az angol, vagy a mentor vállalkozó nyelvének ismerete. De nem egy egetverő, anyanyelvieket meghazudtoló nyelvtudásra kell itt gondolni. A pályázati program egyik nagy nyeresége a nyelvtudás, mert egy támogató közegben a kezdő vállalkozó nyelvtudása egy hiperszónikus repülő sebességével fejlődhet. A 3 kardinális kritériumon vállalkozás kora, kintartózkodás vállalása, alapvető nyelvismeret
Ezeken kívül van még pár további, amit a pályázónak teljesítenie kell. Állandó lakhellyel kell rendelkeznie valamely résztvevő országban, konkrét projekttel vagy vállalkozói ötlettel kell rendelkeznie, motivált és elkötelezett hozzáállást kell tanúsítania, készen kell állnia a fogadó vállalkozó vállalkozásának fejlődéséhez való hozzájárulásra, azzal, hogy a kezdő vállalkozó rendelkezésre bocsátja a képességeit, a szaktudását. A fogadó tudásmegosztó mentorvállalkozások érthetően motivált és céltudatos kezdő vállalkozókkal szeretnének együttműködni. Emiatt rendkívül fontos, hogy tisztán, világosan és érthetően fogalmazza meg a kezdő vállalkozó a motivációját és elvárásait. Kérdezhetnéd, hogy oké, ez pazar, de mennyi az annyi, és hogy néz ki az elszámolás? A pályázati támogatás visszanemtérítendő és célországonként eltérő. A pályázati támogatás célja, hogy a vállalkozói tudásszerzést támogassa, melyet számlákkal, blokkokkal kell igazolni. Elszámolható költségeknél alapszabály, hogy a kezdővállalkozó kintartózkodásához kapcsolható szükséges kiadásokat fedje. Ezek az utazási költségek, vagyis a kiutazás és a hazautazás költségét támogatja a program, és amennyiben indokolt, a kinti munkába járás költségeit is. Második elszámolható költségtípus a szállás, azaz hotel vagy lakásbérlés költségei, és hát a kvártai után elszámolható költség a cost, azaz étkezés és tisztálkodás költségei, és ide tartoznak a kommunikációhoz kapcsolódó költségek is. Negyedik költségtípus a biztosítás, ami lehet nemzetközi biztosítás, vagy esetleg a munkavégzéshez kapcsolódó biztosítás is. Röviden ennyit az alapvető tudnivalókról. Ezen infók birtokában könnyen el tudod dönteni, hogy megfelelsz ennek a remek lehetőséget biztosító pályázatnak. Üzleti tanácsadás keretében szívesen segítünk részletesebben eligazodni a pályázatban és a beadandó dokumentumok összeállításában is. Minden tanácsadási alkalomnak külön témája, kerete van, és az egyes témákhoz kapcsolódóan írásbeli segédanyagokat és checklistet is kapsz. A tanácsadás több formában is elérhető, jöhetsz online, vagy személyesen, egyéni vagy csoportos tanácsadásra. Kíváncsi vagyok, hogy melyiket választod, majd mondd el, hogy miért az a forma áll hozzád közel. Tanácsadásonként egy-egy nagy témát ölelünk fel, a 6 különböző témájú tanácsadási alkalom végére a pályázatot be fogod tudni adni, és gazdagabb leszel egy jól átgondolt üzleti tervvel. Minden egyes konzultáció esetében konkrét mintákat és írásos segédanyagokat kapsz. Ha azon aggódsz, hogy milyen a pályázati anyagod nyelvezete, arra is találunk megoldást. Ha van már üzleti terved, de nem vagy biztos abban, hogy megfelelő lesz a pályázathoz, akkor audit keretében átnézzük és javaslatokat teszünk, hogy hol kellene változtatni ahhoz, hogy beadható legyen. A szolgáltatásunk pénzbe kerül. Viszont a szolgáltatásunkba befektetett pénzed azonnali megtérülése egy üzleti terv összeállításának képessége, amely örök életre szóló tudás. A tanácsadásokra időpontfoglalással itt tudsz jelentkezni. Iratkozz fel a hírleveleinkre. Itt. Facebookon és Instán pedig itt tudsz minket bekövetni. Úgy érzed, hogy telibe talált nálad a dolog, is jelentkezel, és gyorsan? Helyes, akkor katt a linkre a videó alatt. Időpontválasztás, fizetés, tűkönülés, őrület, találkozunk a tanácsadáson. Szia!